Kedves termelők! Közismert tétel, hogy az élelmiszerbiztonság a szaporítóanyagnál kezdődik. Nincs ez másképp az édesburgonya esetében sem. Az édesburgonya vegetatív úton szaporított növény, ami fokozott növényegészségügyi kérdéseket vet fel a szaporítóanyag megválasztásánál. Nagyon fontos, hogy tudatában legyünk annak, hogy a dugványokkal az összes anyanövényt ért hatás átmehet az utódgenerációba, különös tekintettel a betegségekre, azok közül is a vírusokra. Épp ezért rendkívül fontos, hogy nagy figyelmet fordítsunk arra, hogy honnan szerezzük be a szaporítóanyagot, csak megbízható helyről származzon, és genetikailag teljesen azonosított és jó minőségű anyaggal dolgozzunk. Mielőtt az ültetéssel kapcsolatos tudnivalókba, részletekbe belemennénk, ejtsük néhány szót az édesburgonyának a gyökér szerkezetéről, hogy tulajdonképpen hogyan is alakul ki a termése. Az édesburgonyánál ellentétben a burgonyával, amelynél a gumók száreredetűek, az édesburgonyánál a gumók gyökéreredetűek, tulajdonképpen raktározó gyökerek azok, amiket felhasználunk a későbbiekben. A raktározó gyökerek mellett az édesburgonyánál két egyéb gyökérféleség tud kialakulni, a nóduszoknál, tehát a szárcsomóknál, a levélhónajlaknál akár. Ezek közül az egyik, egy rostos gyökérzet, tulajdonképpen egy járulékos, bojtos gyökérzetrendszer, amely különösen akkor alakul ki, hogyha valami sérülés érte a növényt, a dugványt, az ültetés előtt, vagy az ültetés során. A másik gyökértípus, amivel sajnos gyakran találkozunk, ez a ceruza gyökér, amely egy vastag, tulajdonképpen a nevéből is adódóan ceruza vastagságú, kicsit elfásodó gyökér, hosszúra meg tud nyúlni, és tulajdonképpen semmire nem jó. Optimális esetben, hogyha a növény mindent megkap, kedvezőek a talajban a hőmérsékleti és nedvességi viszonyok, akkor szinte kizárólag raktározó gyökereket fejleszt. Már említettem ennek a rostos, bojtos gyökérzetnek a kialakulását, amely sérülésekből adódik. A ceruza gyökerek viszont akkor alakulnak ki, amikor például kezdetben úgy tűnik, hogy a növény számára minden rendben van, viszont a környezeti tényezők kedvezőtlenre fordulnak. A következőkben tekintsük át, hogy milyen szaporítóanyag féleségekkel találkozhatunk az édesburgonyánál. Nemzetközileg is legelterjedtebb a dugványok használata, legalábbis a mérsékelt jégövön. A dugványoknak is két típusa van. Az egyik az elsődleges dugvány, amelyet közvetlenül az anyagumokról tudunk begyűjteni, ezekkel találkozunk otthoni esetleges gumócsíráztatás, hajtatás esetén is. A másik csoportot a másodlagos dugványok jelentik, amelyek tulajdonképpen az elsődleges dugványok továbbosztásával jönnek létre. Ezek a másodlagos dugványok egy picit bizarrul néznek ki, mert kis 15-20 centis pálcikákról van szó, a csúcsukon néhány levélkével, legtöbbször gyökér nélküliek, de szerencsére számos nódusz tartalmaznak, és nem kell megijedni, mert talajba ültetve, kellő mélységre, amiről a későbbiekben lesz szó, kiváló teljesítményt nyújtanak majd. Ismerünk még gyökeres dugványokat is, tulajdonképpen kvázi palántákat, amelyeket tápkockában forgalmaznak. Ezeknek a használata, bár eredményes lehet, mégis kevésbé javasolt talán, hiszen itt sokkal kevesebb nódusz kerül a talajba, illetve problémát jelenthet, hogyha ezek a gyökeres dugványok túlfejlettek. A túlzottan fejlett gyökérzet utána gírbe-gúrba gumókat fog eredményezni. Ha már megvan a megbízható helyről származó magas genetikai értéket hordozó szaporítóanyagunk, nézzük meg az ültetési lehetőségeket, ültetési módokat. Mint arról már korábban szó volt, a batátánál két alapvető ültetési mód
használatos a síkba, illetve a bakádba vagy ágyásba történő ültetés, utóbbi rendszeresen kombinálva a fóliatakarással. Mindkettőre alkalmas tulajdonképpen bármelyik említett dugvány. Nagyon fontos, hogy ültetés előtt a területet öntözzük be. Ez főleg homoktalajon lehet kulcsfontosságú, hiszen a beomló száraz homok az nagyon hátráltatni tudja az ültetési folyamatot. Az ültetés történhet kézzel, illetve géppel. Kézi ültetés a hagyományos ültetőfával történik. Itt törekedjünk arra, hogy a egy-egy dugványnak az ültetése során, annak végén a talajt nagyon jól nyomjuk oda a növénykéhez. A gépi ültetésnél különböző ültető gépek is használhatók, leggyakoribb talán a tárcsás palántázónak a használata. Ez hagyományos módon megfelelő beállítással kiválóan alkalmas a batáta dugványoknak, akár elsőleges, akár másodlagos dugványoknak a talajba történő helyezésére. Nézzük meg, hogy milyen sor és tőtávok használatosak az édesburgonyánál. Legelterjedtebb elsősorban síkművelés esetén a 100 cm sortáv és a 30 cm-es tőtávnak a használata. Azonban meg kell jegyezzem, hogy kísérleti tapasztalataink azt mutatják, hogy legalábbis az ásotthalmi 12-es batáta fajtánál megfelelő eredményt, sőt talán az említett beállításnál jobb eredményt nyújt egy szűkebb sortáv, tehát 80 centis sortáv és egy kisebb tőtávolság, 20 centis tőtávolságnak az alkalmazása. Egyébként ezek a paraméterek fajtafüggők, ezt érdemes az egyes különböző fajtáknál kipróbálni. Az ágyásos művelésnél természetesen adja magát, hogy milyen vakhátkészítő, ágyáskészítő megoldásunk áll rendelkezésre. Ehhez kell alkalmazkodnunk. A bakhátakban, hogyha ténylegesen bakhátról, tehát egy sorban ültetett növényekről van szó, akkor a növények közötti távolság az hasonlóan a síkműveléshez lehet 20-30 centi. Amennyiben ágyásról beszélünk, tehát legalább két sorban vannak a növények, ott is törekedjünk azért arra, hogy körülbelül a térállás szerint 30 centis távolság körülbelül legyen meg a növények között. Természetesen a fóliatakarás esetén általában a kézi ültetés válik lehetségessé. További paraméterek, amit az ültetés kapcsán meg kell említenünk, az ültetés ideje, illetve az ültetés mélysége. Mint arról már korábban szó volt, és közismert, hogy a batáta egy melegigényes növény, és ezt az ültetéskor fokozottan figyelembe kell vennünk. Itt nem csak a levegőhőmérséklete számít azonban, hanem a talajhőmérséklete is, amely akkor megfelelő, hogyha legalább a 15 fokot eléri, és éjszaka sem megy ez alá. Tehát ez hazai viszonylatban körülbelül azt jelenti, hogy a fagyos szentek után érdemes a batáta ültetéséhez hozzáfogni. Kétségtelen, hogy egyes melegebb tavaszú években egy korábbi ültetés is eredményes lehet, erre volt példa is, de biztonságos ültetés igazából május közepe után végezhető, és ezt utána folytathatjuk egészen talán június második feléig. Az ezután végzett ültetés, tehát július elején végzett ültetés már járhat jelentősebb terméskieséssel, hiszen a növény tenyész időszakának a végén a gumók fejlődése már nem lesz megfelelő. Az ültetés másik fontos paramétere az ültetés mélysége. Nem véletlenül hangsúlyoztam korábban a dugványoknak a felépítését, és ott említettem a nóduszokat. Fontos, hogy minél több nódusz kerüljön a talajba az ültetés során. Ez a másodlagos dugványoknál azt jelenti, de tulajdonképpen az elsődleges dugványokra is vonatkoztatható, hogy dugványok legalább kétharmada a talajba kerüljön, legalább 3-4, de minél több nódusz kerüljön a talaj felszíne alá, a nedves és hangsúlyozom meleg környezetbe.
A mélyültetésnek ezért is van jelentősége, hiszen a mélyebb talajrétegekben már a hőingadozás, ami esetlegesen még egy májusi időszakban is érvényesülhet, kevésbé fog érződni. Mindenképpen fordítsunk figyelmet arra azonban, hogy amellett, hogy az ültetés előtt már beöntöztük a talajt, lehetőség szerint az ültetés után közvetlenül öntözzük be, gyakorlatilag iszapoljuk be a elültetett dugványokat. Ez természetesen ennek a kivitelezési lehetősége függ az ültetési módtól. Fölmerül még az a kérdés, hogy meddig is öntözzük ezeket a dugványokat. Tulajdonképpen azt mindenképpen hangsúlyozni kell, hogy az első hónap során célszerű napi szinten figyelemmel kísérni a talaj nedvességi állapotát. Ha van csapadék természetesen, akkor kihagyható az öntözés, és ha nem, akkor viszont pótolnunk kell a nedvességet. Az is fontos ugyanakkor, hogy a talajt ne telítsük túl vízzel. Ez talán a laza talajokon kevésbé jelent problémát, viszont kötöttebb talajon történő temesztés esetén könnyen megeshet, hogy túltelítjük a talajt vízzel, és ez amellett, hogy a gyökerek fejlődését a pórus térfogat kitöltése nyomán gátolhatja, még betegségek megjelenését is generálhatja, például gondoljunk a rizoktóniára. Úgy kötött talajon úgy dönthető el könnyen, hogy megfelelő a nedvességtartalom, hogy a talajból vett kis golyót, azt morzsolgatva, hogyha az egyben marad, akkor jó a nedvességtartalom. Ha az szétesik, akkor túl kevés a nedvesség, ha pedig nedvesség facsarható belőle, akkor pedig túl sok. Tehát az első hónap során nagyon fontos a megfelelő vizeltetés, utána is fordítsunk figyelmet a rendszeres öntözésre. Vannak példák arra, hogy a 6., 7. hét környékén egy szárazság stresszel próbálják a növényt fokozott gumófejlesztésre serkenteni. Ezt igazából nem tudjuk megerősíteni, hogy ennek van pozitív hatása, meg lehet próbálni, de azért figyeljünk arra, hogy a növényeket nehogy túlzottan nagy stresszt kapjanak, és ne tartson sokáig ez a szárazság stressz. Az édesburgonyánál is felmerül a starter műtrágyázás kérdése. Természetesen alkalmazható, azonban törekedjünk egy magas foszfor és cinktartalmú starter műtrágya használatára. Nitrogént azt inkább alapműveléskor juttassunk ki, esetleg későbbiek során még fejtrágyázás gyanánt, de mindenképpen visszafogott mennyiségben. Az édesburgonyánál könnyen előfordulhat túlzott nitrogénpótlás esetén, hogy kapunk egy gyönyörű, térdig érő lombozatot, akár alatta nagyon szerény terméssel. Eredményes batátatermesztést kívánok!